már visel a babát, ön szeret, és az engem igazán. Rám más csizmát visel a babát, szeret, és az engem igazán. Rám más csizmát arcot adjon el, csak a te babát sose hagyjon el. Rám más csizmát visel a babát, szeret, és az engem igazán. Rám más csizmát arcot adjon el, csak a babát sose hagyjon el. Rám más csizmát visel a babát, szeret is az engem igazán. De nagyon a virág, de van közepen az írósán, fekete szemem. Nagy a virág, de van közepen az írósán, fekete szemem. Ez a világ semmire se jön, ha nincs benne szép lány eladó. Nagy a virág, de van közepen az én rózsán, fekete szemem. Ez a vihány semmire se jó, ha nincs benne szép lány eladó. Nagy a vihány, de van közepen az én rózsán, fekete szemem. Adjon Isten mindenkinek szerencsés jó napot! Kisbíróként emelek önök előtt kalapot. Itt a vége szeptembernek, itt vannak a szüretek. Adjon Isten bort bőséggel, legyen mindig veletek. Csorogjon a must, szóljon hát az ének. Meghoztak bennünket, e táltosok és mének. Hallgasson hát szavamra, kiben emberi a lélek, vagy a paripáink rögtön a lábaikra lépnek. A szüreti mulatságot ez úton megejtjük. Mivel tavaly elmaradt, idén ki nem felejtjük. Összeszedtünk ezért szőlőt, lovat, kocsit, s így ünnepeljük meg a szüretnek jöttit. Mikor öreg Noé apánk Isten parancsára a vízözön elől futott bárkájába,
Legbölcsebben akkor csak azt tette, hogy a szőlőtőkét ki nem felejtette. Neki köszönhetjük, hogy a bort ismerjük, amelyből erőnket, kedvünket szerezzük. Bor nélkül a magyarnak felhígul a vére. Szóltam hát a sógornak, születelni kéne. Bor folyik a csapból, ihatja ki bírja. Ígyunk hát Noé apánk emlékére máma. Hogy szőlőt termesztett, legyen érte hála. Neki köszönhető szívük vidámsága. Szóljon hát mindenki sógornak, komának. Eljött az ideje a szüreti mulatságnak. A bor nem vízből van, szőlő annak anyja. Láthatja mindenki, ki torkán lecsúsztatja. A hagyományt tápolni fontos feladat. Segítségül hívtuk a kartali szép jányokat. A felkérést a bírónk Kozjár Kornél elfogadta. Bratkovics Enikővel ültek idén a hintóra. A bíró és bíróné is, táncos lábú mindkettő. Nem fog gondot okozni a bálban majd a lippentő. Egy díszes vonulók nagy hévvel készültek. Dalos ajkú, szép asszonyok torkot köszörültek. Zengjen hát dalotok fel a magas égig. Mulassatok vígan a faluban végig. Díszes lesz vonulásunk, azt én garantálom. Főleg, hogy bor is lesz. Mire nagyon vágyom? Ki a zenét kedveli, és viszket már a talpa, az jöjjön el a kastélykertbe, s a jó kedvét otthon ne hagyja. Este 7-kor kezdjük a szüretnek bálját. Oda várjuk falunknak apraját és nagyját. Vigadjon reggelig mindenki, hogyha bírja a lába. A tánc után indulunk is tovább, mert máshol már várnak. Tüzes paripáink egy helyben már nem szívesen állnak. Adatik tudtára kicsinek és nagynak, a vidám felvonulók lassan elballagnak. Isten éltesse hát kartalnak népét, kisbíró szövege abban leli végét. Legyen elég jó bor, búza és békesség, ifjaknak véneknek kitűnő egészség. Éljen!
Nőre, nőre, szudar nőre, de savanyú nőre. Te vesztél volna a fekete földbe. Húztátok, cigányok, estétülre kelni, sörtül a bortot, a szép lány tudtuk a bánatot. Húztátok, cigányok, estétülre kelni, sörtül a bortot, a szép lány tudtuk. Ha nékem sok pénzem lesz, felülök a repülőre, de úgy elszállok, mint a fecske, magasan a levegőbe. Amerre én járok, bámul a vihár, irítik a sok pénzt, amit költök rá. Én a sok pénzt nem sajnálok, csak te légy a kicsi párom. Amerre én járok, bámul a vihár, irítik a sok pénzt, amit költök rá. Én a sok pénzt nem sajnálom, csak te légy a kicsi párom. Hogyha nékem sok pénzem lesz, de kimegyek a szigetőre. A lovakat úgy imádom, hogy felveszem a fizetésem. Este felé aztán én szok a nejem, feküdj le egy lóval, ne ne én velem. Jó sport, a ló sport, te nem nékem, mert ott hagyom a fizetésem. Este felé aztán én szól a nejem, feküdj le egy lóval, de ne én velem. Jó sport, a ló sport, de nem nékem, mert ott hagyom a fizetésem.
asszonynak, kilenc a leánya nem győzi számlálni. Minden este kiáll a kapuba, s elkezd kiabálni. Ersi, Piri, Sári, Maris, Karozáni. Bella, Bella, Jussi, Karolina, gyertek vacsorázni. Kacakéjatok, lányok, szép kartani lányok, ha meglátnátok a budapesti babát, sírva fakadnátok. Kacagéjatok, lányok, szép kartani lányok, ha meglátnátok a budapesti babát, sírva fakadnátok. Savanyú rőre. Vesztél volna, de vesztél volna a fekete fölbe. Husztántok, cigányok, estétől reggelig, sörtől a bortok, a szép lány csuktól, a bánatom elmúlik. Husztántok, cigányok, estétől reggelig, sörtől a bortot, a szép lány csuktot, a bánatot elmúli. Szól a nóta, nem vihentem én az óta, átölelve tart a párom, hat a pere három, a kicsit jó kosszágot várom, mert úgyis te leszel a párom. De hat nap óta szól a nóta, nem vihentem én az óta, átölelve tart a párom, hat a pere három, a kicsit jó kosszágot várom, mert úgyis te leszel a párom. Vértem a csizma sarkát, elhívottak az én cimargát, és fejrobban rája, de még a bonda musikája. Héja, de vékony héja, van a piros almának. Szép szeretője, de szép szeretője, van a magyar bagának. Szép szeretője, de vékony karcsú, a dereka, dereka jobb válláról, a bal vállára. Bal válláról, a jobb vállára, sejhaj, gödörödik a haja, de a haja.
szép szeretője, de vékony kancsú a dereka, dereka válláról, a bal válláról, bal válláról, a jobb válláról. Sejhaj, de göndörödik a haja, de a haja. Mindenkinek szerencsés jó napot! Kisbíróként emelek önök előtt kalapot. Itt a vége szeptembernek, itt vannak a szüretek, adjon Isten bort bőséggel, legyen mindig veletek. Csorogjon a must, szóljon hát az ének, meghoztak bennünket, e táltosok és mének. Hallgasson hát szavamra, kiben emberi a lélek, vagy a paripáink rögtön a lábaikra lépnek. A szüreti mulatságot ezúton megejtjük, mivel tavaly elmaradt, idén ki nem felejtjük. Összeszedtünk ezért szőlőt, lovat, kocsit, s így ünnepeljük meg a születnek jöttit. A hagyományt tápolni fontos feladat. Segítségül hívtuk a karteli szép jányokat. E díszes vonulók nagy héppel készültek, dalos ajkú szép asszonyok torkot köszörültek. Zengjen hát dalotok fel a magas égig, mulassatok vígan a faluban végig. Díszes lesz vonulásunk, azt én garantálom, főleg, hogy bor is lesz, mire nagyon vágyunk. Összelérünk balába a fengedben, szőlő. Te voltál az igazi szeretőnk. Bocsáss meg, ha valami tettem. Elvegedre, babám, rosszat cserem. Bocsáss meg, ha valami tettem. Elvegedre, babám, rosszat cserem. Szavas rossz marékot, a közepébe babán magyar tényedre vagyok. Az uram estére, ki az urát nem szeretik. Sárga lépák között nézik, jól meg is sózott, paprikázott, hogy a hideg is kirázott. Jól meg is sózott, paprikázott, hogy a hideg is kirázott.
bogyók, mó bogyók, szülő bogyók, abból lesz a jó gadarka. Bogyók, mó bogyók, szülő bogyók, abból lesz a jó gadarka. Az asszonynak sosincs igaza, három hétig nem megyek haza. Bogyók, mó bogyók, szülő bogyók, abból lesz a jó gadarka. Az asszonynak sosincs igaza, három hétig nem megyek haza. Bogyók, mó bogyók, szülő bogyók, abból lesz a jó gadarka. De porzik, porzik a Kartali utca, mikor végig megyek rajta. Nyílik, nyílik a babám ablaka, mikor bekacsintok rajta. Nyisd ki babám ablakaimat, hagy mondjam el panaszaimat. A Kartali srácnak de sok a panasza, nincsen aki meghallgassa. Nyisd ki babám ablakaidat, hagy mondjam el panaszaimat. A Kartali lánynak, de sok a panasza, nincsen, aki meghallgassa. Rózsapát kivágni, sejhaj, mint te tőled kis angyalom elválni. Könnyebb volna száz rózsapát kivágni, sejhaj, mint te tőled kis angyalom elválni.
Margitékhoz, hogyha hajasz meg aztán. Dehogy jut a csúnya Margitékhoz.
Te csúnya Margita, izé megvette ezt a fődet a Kassa Pistától. Hey! Azt az meg odajándékozta a Gyulának, a fiának. Nem a fiának, a Rózsinak. A Rózsi meg neki lett a Leventének. A Rózsi fia, a Levente a Rózsi fia. Na, az meg nem ismert a Hugót. Hugót? Hát azt én se ismert. Elnézést, hogy közbeszakítom, de én csak a Kovács János keresem. Jó, akkor ki? Ha megmondom én magának, mert én jártam a fronton. Na, aztán nem ott már lebeszélés. Ha menni kellett, akkor menni kellett. Ő járt a fronton. Én jártam a fronton. Hadi fogságban voltam 5 éven keresztül. Na, hol voltál hadi fogságban? Én nem voltam hadi fogságban. Mindig az élvonalba küzdöttem. Én sose hagytam, hogy elfogja. Élvonal vagy te az? Én a Kovács János keresem. Jó napot kívánok. Ha minek azt keresni? Nem tűnt az elkére. Bányos ember. Az. Hát de várjál, nem a Kovács János keresi, hanem a házat. Házat? Hát az meg ott van, ahol a Magyi megépítette 1812-ben. Szép szállegény volt. Aztán kiderült, hogy a Magyi elvette feleségre a Marit. Ja, de azt, hogy elmondom magának, mert látom nagyon érdekli, hogy a Matyi az nem csak a Mariba helyezte ám a bizalmát. Emlékszel, hogy falugyűlés, felig mit tudtuk őket szétkapni. Na, de azt tudnia kell, hogy a Marit csak követ fejteni minden este átjárt a Tibihez, a Tibi a Pinek az egyse, az meg traktoros. Azt szállítja a búzát a Kelemenékhez, de a Kelemen sem volt ott, mindig átjárt bolygatni a Verát. Ja, a Vera az én nagyon. Meg a Kelemen szeretője. Uraim, lennének szívesek megmondani, merre lakik a Kovács János? Megmondom én magának. Tudja meg, ahol lakik a toppantó idén? Nem. Hát az elég fontos lenne, igen. Na várjon! A csúnya Margitéktól lakik kettővel odébb. Odébb? Mi nem idébb? Jó van már, most az tök mindegy, hogy odébb vagy idébb. A lényeg az, hogy a Vince bácsi közelébe. A Vince bácsi ott lakik a paplak mellett. Paplak mellett lakik a Katika, hol a Katika? Jaaa! Na, azt mondja, hogy a Katikát azt elvette 3 napja a Dezső, halljaj! Dezső, egy éve elkérte a kapámat, azt még mindig nem hozta vissza, hogy levedne bele az apuba a lába. Uraim, én már az egész falut ismerem. Tudom, hogy ki, kivel és hányszor. De én már csak azt nem tudom, hogy merre lakik a Kovács János. Lennének szívesek végre megmondani? Jó napot kívánok! Megmondom én magának, ami nem ezzel kezdtem. Meg tetszik indulni egyenesen. Tetszik menni, hosszasan menni. Én nem a Pirihez akarok menni, én a Kovács Jánoshoz. A Pirihez arra laknak. Tetszik menni, hosszasan menni. Na ott lát egy tábla. Milyen tábla? Hát a falu végít jelző. Onnan már csak egyenesen kell menni, és már látni fogja. Mit? A Kovácsik házát? Nem, hát a szomszéd falu. Így van. Kovács János, hogy 4 év elköltözött. Ó, he. Na menjünk szerintem. Jaj. Sétálunk. Egykor mába Lányom, végre ez a nap is eljött. Sokáig vártunk, de nem maradsz már lány sokáig. Remélem a kelendjével már elkészültél. Nem szeretném, ha emiatt tolódna az esküvő. De miket is beszélek? Szorgos, jó leány vagy te. Már olyan izgatott vagyok. Nem fogja elhinni, amit én most mondok. Még én magam is alig hiszem el. Az imént találkoztam a Ferivel, tudja, azzal a ragyogó szeművel, és haza akart kísérni. De én nem engedtem, nehogy hírba hozzanak vele. Indultam is volna tovább, de ő elkapta a csuklom, és nem eresztett. Nem erősen szorított, de határozottan. Aztán mélyen a szemembe nézett, és a fülembe súgta. Ma a fosztáson, nem mást, engem fog megcsókolni, amint piros csőre bukkan. Kérem, édesanyám, menjünk el fosztani! Ej, miket találgasz, te lány? Hát ma jönnek megkérni a nénét kezét, látnom kell a kérőjét, nélkülem meg nem mehet sehova. Persze, legyen csak az a fontos, hogy a vénlány végre elkeljen. Azzal ne is foglalkozzon, édesanyánk, hogy tán most szalasztja el a mi lehetőségünket is. Bizonyám, attól, hogy egyet kiházasít, még 2 a nyakán maradhat. És aztán a mi családunk lesz a falu szégyene. Ezt meg itt édesapánk már akkor is kiházasítja, ha maga nincsen itthon.
Igaz is, hisz nem a leány kell a kérőnek, hanem a hozomány. Ez az üzlet szinte már megköttetett, de a miénk. De nem akarja édesanyák, hogy a másik két lány a szerelemből kössön házasságot? Szerelem? Hát hol divat az már, ha leány az ember? Legyen szerelmes a legény, a lány meg szeresse annak földjeit és juhait. Szerelem, badarság. Mit tanítottam nektek a jó asszonyról? Hogy mindig legyen csinosabb, mint a szomszéd. Azt, hogy mindig finomabbat főzzön, és előbb végezzen a házi munkával, mint a szomszéd. És az anyósnál is. Helyes! Na és neked, Fruzsina, mit tanítottam? Hát jó asszony csak akkor beszél, ha kérdezik. Az okos nőket senki sem szereti. Kitűnő! Gyerünk, lányok, siessünk, nehogy elkéssünk, és ne maradjon piros cső. Gyerünk, gyerünk! Hallod-e te, Zsuska? Hallom, hát, mondja! Rend legyen ám itten. Két szorgos kezecskét már is megterítsen. Két szapor a lábad, fusson a pincébe. Három fincsajóbort, tüsténk egyelénbe. Aztán két szamócajkat, kedvesen köszöntse majd az érkezőket. Mondd már, ki jön-e szomorú házba? Két legényt is várok. Az egyik lovat venne, a másik pedig boldogságot. Lúcsi szár az egyik, kell neki a kancám. Bizony bolond lennék, hogyha el nem adnám. Derék Rómanci, bár kissége Bécske, ezért majd bort hintünk a Lócsi szár szemébe. Vígdeák a másik, kell neki a lányom. Isten úgy segélyen, Frigyüket megáldom. Bár Fruzsina inkább, immár korosabb leányzó. Hája több, mint bája, s az is elvirágzó. Hát de te még itt vagy? Hol a piros nektár? Hozz bort, lány, de tüstént! Megyek már! A lótás utásba kiszakad a lelkem! Nincs egy perc nyugtom se! Sebesebben, furton furcsak récselsz, s rögtön itt a vendég. Szomjan vész, ha nem kap hűvös bort. No tessék, ő mond szószát járnak, és néki jár a szája. Hallgass már el, Zsuskas, eredj a pincébe! Átkozott fehér nép, verni kéne mindet. De lám, jön egy ember, s felém tekinget. Ez a Lócsi szár lesz, oly ravasz a képe. Maga ösztövér, bár degesz az erszénye. Szimatol az orra, szemei vadásznak, ez a Lócsi szár lesz. Békessége háznak. Ő lesz hát az apósom, e mogorva ember. Remélem a lánya kedvesebb, s te megkedvel. Békessége háznak, s a jó embereknek. Messzi földről jöttem. Isten hozta kendet, mit álcsorogottan? Borért a szolgálót, már elszalajtottam. Az most jó lesz. A bensőm szinte porzik. Kiszáradt a torka. Fogja el korsót itt, kerül bele nedvis, kerül nem sokára. Hozod a bort, Zsuska, végre valahára? Megyek már, soká úgy se húzom. Jó napot kívánok! Én is neked, hugom. Ez a piros nektár bölcsességet hoz ránk. Halljuk hát, barátom, mi szél hozta hozzánk? A portékát jöttem meggusztálni. Mondja, hogy hívják a kedvest? A kedvest? Ott romba inkább az nem kedves. Manci névre hallgat. Izmos egészséges, erős fogai vannak. A lovász, Miska a lovászom többször megkefélte. Jó dolgos a Miska, 100 aranya bére. Az alhasát is megvakarta néha, hogy kedvére legyen kennek a portéka. Micsoda? A Miska megkefélte. Gúnytőzé belélem, bátyám, vagytán haragszik. Haragudnék én önre, dehogy is. Ő, amikor a Miska nem ért rá, vagy be volt rúgva, saját kezemmel ápoltam a kedvest, mert ugye más nem tudta. Bizonyám. Borzalom, gyalázad, ív fertelmességet, legalább templomba járó jámbor lélek. Ó, mit keresne az ottan, furcsán néznének rája. Elég ezer ördög. Elég most már. Szabad, mint a szabja, hasít a szívembe. A tulajdon apja, a kocsisok csapatja nem volt elég néki. Ebb, aki a lányát feleségül kéri. A lányom? De hát én a lovamról beszéltem. Kérem, várjon! Hogy veszett volna meg ki a deákságot, s a katonaságot kitaláltam. Az okos legények elmennek deáknak, az erősek meg katonának. Sok szép lány meg itthon marad.
S férfi csak az mered itthon, aki hitvány múlja. A sok szép lány meg megüti a guta. Régóta virul már fejemen a párta. De nem mi, csak légy szállott a szirmára. Egy-két mesterlegény kérte meg a kezem párszor. Magát illendőnek hitte mindajámból. Még hogy én mesterni, nagyparú és nyelves. Aki ilyet akar épp, az már sosem lesz. Poroskancsot zúzok szét a fején nyomban. S a lánykérésbe csúnyán belerokkam. Ám egy diáknak szívem odaadnám. Oltár elé büszkén vonulnék a karján. Este pátyolgatnám, reggel ébrezgetném. Átilláját magam gombolnám be mellén. Feneke alatt megfújnám a zsámolyt. Úgy tennék elébe szalonnát, pohárbort. Mert nincs asszony, ki boldogan ne nézze, amint jó étvágya a früstökölget férje. De mit látok? Borazottam borhát, amivel a bölcsek torkukat locsolják. S ha bár nem ildomos fehér népnek inni, meghúzom a kancsót istenesen. Mondták kiskoromban, szomjad meggyel olcsad, almával adózzál szikkad garatodnak. Ám amint a portán cseperedtem lassan, megtanultam a bort inni hatalmasan. Ezáltal melyemnek szaporodik teje, hogy majd gyermekemnek nőjön faras feje. Mit ér az a hordó, mely üresen kong? Kántor is, ha megtelik, jobban dong. A szerelmes asszony csókja bortul édes. Bolond, aki józanon megy férjhez? Tyű a mindenségit! Ez aztán a gége. Hektószámra ömlik az ital beléje. Ha közben nem lépek, még berúg az áldott, és nem venném szívemre. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Legyen napja boldog! Ez biztos a deák, kiről apám szólott. Ábrázata oly bölcs akár a bagolynak. Szemében szerelmes tüzek lobognak. Foglaljon hát helyet. Kóstolja meg ön is ezt az édes nektárt, s mondok helyet, adja elő rendre. Árulja el nékem. Mi szél hozta erre? Jöttem a portékát meggusztálni. Mondja csak, hány éves a véncsont? Micsoda illetlen goromba beszédez. Tehát éledelmet nem tanult a messzi iskolákban, kelmed? Megkövetem szépen. Szívén hordja sorsát, láma portékának. Hát megadom a módját. Milyen névre hallgat a királyi nőstény? Kinek a színe, maga a verőfény? Ez már illő beszéd. Fruzsina a neve. Ifjúnak nem ifjú, de még nagy a heve. Lángra gyújtja azt is kiért lángra lobban. Ha értenek hozzá, kezes lesz legottan. Nekem ne lángoljon, csak bírja a hámot. S legyen engedelmes, ha a hátára hágok. Farát ne dobálja, mikor sarkantyúzom, mert az ostorommal a nótáját elhúzom. A gyalázatosság az egekig ér föl. Lehet így beszélni egy jós tiszta lényről? Remélem is, hogy tiszta. A lovászlegénykék bizonyára naponta többször is megkefélték. S jól meg is vakarták fejétől hasáig. Olyan így ajánbor, miért a szem áhít. Hogy milyen ajánbor, azt meg tudja menten. Földben a kukacok osztozzanak kendben. Neszete aljas, neszete gazember. Majd én agyon verlek, ha az Isten nem ver. Jaj, segítség! Ez őrült nőszemély agyonver. Én úgy beszéltem, ahogy kell. Hínja az áldóján, mi folyik itt? Hé, ezek verekednek. Ennek a felese tréfa. Kedves apám uram, ki ez a goromba fráter, ki rátámad törékeny asszonyra? Na nézd, mindjárt ellátom én a baját. Nyugassatok végre, értem én a dolgot. Rúgy csaladkozást tett belőlünk bolondot. Senki sem az itt, aminek most látszik. Egyik lett a másik, s másik lett az egyik. Én Lócsiszár uram a deáknak néztem, s deák játszott a Lócsiszár szerepében. Segítsük őt fel! Ahó!
Szegény elájult. Szolga, hozz rá a vizet gyorsan. Jézusom, mi történt itt? Megháborodtam? Vizet rája gyorsan! Édesapám uram, ő ez a tündér leánka az én mátkám, úgyé? Ő csak a szolgáló, nem emlékszel rája? Ő hozta be a bort be, amikor még a sarkadról verted a port le. Menyasszonyod, ott áll, csatakosan tépve. Ez a Ramazonnak válna a hírére. Ő az én lányom, a te mátkád. Csókold meg bíbor szín orcáját. Azt már nem. E hős lány csak is engem illet. Régen megfogadtam édes szüleimnek, hogy akkor házasodom meg csupán, hogyha egy nő a szépségével letaszít a porba. Hát ha nem is szépségével, de bivaj erővel. Ez a nő a nótámat többször húzta el. És mivel porig sújtott, fogadalmam állván, feleségül kérném. Adja hozzám, bátyám! Kupeckend vagy kérő? Ló kell magának vagy feleség? Döntse már el végre! Igaz, a lováért jöttem ide én csak. Ám de hadd legyek a lovával most csélcsa. S hadd vigyem a lányát. Látta, a deáknak a szolgáló tetszik, s ő is a lánynak. Nicsak, vetélytársak, spendülnek egy húron? Mit szólsz hozzá, deák uram? Belenyugszom. A sors akarata szerint legyen úgy, hogy Fruzsina hozzám én, a lókupec úrhoz. Én hozzám meg jöjjön a tündőd lányka. Az sem érdekel, hogy nincsen hozománya. Így húzzák az időt, órákig vitáznak. Nekem édes mindegy, kiveszi le pártán. Legyen a csiszár az, mely ne legyek párja. Hiába is várnék vitézre, deákra. Ilyen boldogságom, nincs vagyonom, se pénzem, de az életemet szép emberrel élem. Nem úgy van az ám, te kis okos? Azt hiszed, hogy gazdád kőszívő és gonosz? Megígértem neked, hogy ha férhez adlak, nagy hozományt kapsz. Bizonyám, nem leszel szegény. Nos, de igyunk végre ebbe a nagy ijegységben, hogy mindenki megtalálja a maga párját. Igyunk hát végre! Szomjunk jó borhűtse! Egészségünkre! Yeah.
rozália gyűjtéséből szeretnék nektek, önöknek egy kisé pikáns, de aranyos kis mesét elmondani. A címe: Egy asszony két vétkecskéje. Én az uramot nem szerettem sose. Hát nemes akartam hezzá menni, de bizony, ők erős nagy nemzet voltak, mümek szegények. Így hát édesanyám meg a testvérjeim is addig mondták, míg reájuk hallgattam, és elmentem utána. Na, volt az én emberemnek két fiú testvérje. Azok már házasok voltak. A menyecskéi szépen ütözöttek, mint akár egy-egy lak. Na, gondoltam, ha én is szépen ütöződöm, lesz szép házunk, miféle? Hát aztán melyen a fiatal, hallgat a szüleire, hát én is hallgattam. Azt hozzámentem, de az uramot soha, de soha nem szerettem. Hát amikor gyűjt be az ajtón, hát úgy érzettem, mintha valami nagy homály eriszkedett volna rám. Azt amikor ment kifelé, hú, gyűjt fel rám az áldott nap. Hát immár három esztendeje voltam házas, azt nem született gyermekem, de nem voltam a sógorasszonkáimnak se. Hát a filembe jutott, hogy a faluba nem esemlegetnek minket másként, csak a Kismarci Ádám őster menyei. Ha mi nálunk az őstereknek mondták, akik meddők voltak. Hát bizony nagy szégyen volt, hogyha a gyaszonnak a jó Isten nem adott gyermeket. Bizony azt mondták rá, annak bizony erős, nagy bűnje van. Hát amikor én ezt meghallottam, hát az nékem olyan volt, mintha egy nagy kést vágtak volna a szívembe. Na, gondoltam, álljatok csak meg, nem leszek én a Kismarci Ádám őster menye. Volt én nékem egy jó kicsi komácskám. Az asszonyával is jó meg voltunk, jártunk egymás életjébe. Hát aztán egyszer, mikor az uram elment fuvarba, a komácskám átjött mi nálunk. Mondom én néki, na édes kamám uram, halljai, azt beszélik az asszonyok a faluba, hogy mi ősterek vagyunk, pedig hát az embereink magtalanyok. Édes komám uram, az Isten megfizeti, na segéljen meg. Na akkor a komácskám megsegélt engemet, azt megszületett Emre fiam. Volt nagy öröm, aposom még akkora nagy keresztjelőt csináltak, akár egy lakadalom. Az emberemnek meg nem lehetett összefogni a száját, ment végig a faluba, azt minden kaputetején bérikoltott, hogy neki fia van, neki fia van. Az embereket előről, hátulról eszeszette a karcsumába, azt minden részegítette. Na, tőt múlt az idő, hát hallom ám, hogy ma megint zuhatolnak a faluba az asszonyok, azt beszélik, hogy nem az emberemé a gyermek. Hú, na, gondoltam, álljatok csak meg. Egyszerecske úgy történedett, hogy a komácskámmal kettecskén maradtunk, ha megpanaszoltam néki. Édes komám uram, hallja-e, mit beszélnek a faluba, hogy a nem az emberemé a gyermek. Komám uram, csak még egyszer segéljen meg. Na, komácskám esent megsegélt engemet, azt megszületett Rézsim. Na, azt mi az urammal a gyermekeket szépen erőst fölnöveltük, kiesadtuk őket az életből, nem volt sose semmi baj, csak hát most, amikor ilyen öreg lettem, gyakracskán eszembe jut, vajon ha meghalok, a jó Isten jobbjáról veszen engemet?
Hát erőst bízom a jó Isten irgalmába, mert én egész életemben erőst, jó, istenfélő asszon voltam, soha, de soha nem tettem semmi rosszat. Hát ebbe csak a két kis vétkecském volt egész életemben. No de hát számítsák meg, ebbe két kis vétkecskémből hány jó lélek dicséri az Isten? Emrémnek lett hat gyermeke, azoknak es gyermekei. Trézsimnek lett 8 gyermeke, azoknak es gyermekei. Hát én nagyon bízom a jó Isten irgalmába. Csak jobbjáról vészen engemet, mert hát tudják meg, a világon a legnagyobb dolog a szerelem. Mert ha nincsen társad, vagy szeretetlen társal kell, hogy élj, az olyan, mintha valami nagy homályba vonál. De ha tégedes szeretnek, és te is szeretsz, te magad virág vagy, és sütre áld az áldott nap.